Köszöntöm Önöket a vasárnapi Mozaik adásában. Most 2016. februárjában, amikor a hold az új hold fázisában található, a kínai kalendáriumban az új évet ünneplik. Technikailag beszélve, akkor van új hold, amikor a nap és a hold együtt állnak ugyanabban a csillagjegyben. Gyakorlatilag ezek a legsötétebb éjszakák, amikor a hold egyáltalán nem látható az égen. Mivel ez alapvető pillanat a kínai asztrológiában, és az új év különleges energia lenyomattal rendelkezik, amelyet jó lenne saját hasznunkra fordítani. A következőkben lássunk néhány olyan dolgot, amit tudnunk kell a kínai új évről, a tűz-majom évéről, amely már holnap, 2016. február 8-án kezdődik. Az európai zodiákustól eltérően, amely 12 hónapra van osztva, a kínai zodiákus 12 évre osztott. Mindegyik kínai év egy állatról kapta a nevét. Patkány, bivaj, tigris, nyúl, sárkány, kígyó, ló, kecske, majom, kakas, kutya és disznó. A 2016-os év a tűz-majom jegy éve, és ennek az időszaknak a kezdetét február 8-án ünneplik. Ennek a jegynek az energiája serkenti a kreativitást, az erőt, hogy önmagunk lehessünk, a megmutatkozás erejét, nem feltétlenül a karrierben, de azoknak az erényeknek a csillogását is, amely meghatároznak bennünket, bátorítanak a felszabadulásban, a fejlődésben. A 2016-os majom év vakmerő gesztusokra ösztönöz, amelyek magunkra vonják a figyelmet, mert egy kicsit többet akarunk, mint általában, hogy a figyelem központjába legyünk, hogy felhívjuk a világ figyelmét a létezésünkre, hogy másképp tekintsenek ránk az emberek, másként, mint egyénekre, számokra, alakokra. Ebben az évben keressük az identitásunk, és azt szeretnénk, ha elismernénk és tisztelnének bennünket, mint egyéniséget. Várható, hogy mindannyiunk kissé lenyűgözzük környezetünket, vállaljuk a vélemények felelősségét és érvényesítjük egyediségét. A majom éve kedvez az új befektetéseknek, a kockázatvállalásnak, a lázadásnak. Olyan év lesz, amelyben a találékony elmék, a tiszta bátorság és a kihívás győzedelmeskedik. Megfelelő év a bátorságra, a cselekvésre, jó év a kezdetek számára, amelyek a majom évének befolyása alatt valószínűleg sikerülni fognak. Az új kínai évet hagyományosan több millió ember ünnepli harangszóval, tűzijátékkal és az oroszlán táncával. A családok hagyományos vacsorára gyűlnek össze, kitakarítják házaikat és kisöprik a bal szerencsét. A gyermekek piros borítékokat kapnak, szerencsés pénzecskékkel és kézzel írott cetlikkel, amelyeken jó kívánságok vannak. Az emberek piros papírdíszekkel és különleges festményekkel díszítik házaikat az ünnepi időszakban. A tűz-majom évének szerencsés színei a piros, a fehér, a kék és az arany. A szerencse számok a 4 és a 9, a szerencsét hozó virágok a krizantém és a lágerstrómia, amely egy díszcserje. A majom jegyében található személyek 2004-ben, 1992-ben, 1980-ban, 1968-ban, 1956-ban, 1944-ben, 1932-ben és 1920-ban születtek. A tűz-majom évében születettek vidámak, energikusak, vállalkozókedvűek, kíváncsiak, rátermettek és diplomatikusak. A tavasz ünnepének is nevezett kínai új év jó alkalom a remény újjáéledésére, az új barátságok létrejöttére és a meglévők megerősítésére. Azt kívánom a kínai barátaimnak, hogy a kínai új év, a tűz-majom éve sok örömet hozzon nekik, és erőt ahhoz, hogy bármilyen akadályt mosolyogva leküzdhessenek minél több békés és beteljesedésteli napot. Boldog új évet, kedves kínai barátok! A 2016-os évet két elem képviseli a kínai asztrológiában, a yang tűz és a majom, amely fém elem. A yang tüzet a nap képviseli, a tűz pedig a végzet oszlopainak rendszerében a piros szín és árnyalatai által képviselt fukcia, rózsaszín és így tovább. Következésképpen a tűz-majom éve a piros majom éveként is ismert. A tűz a szenvedély, a meleg, a ragyogás eleme, intenzitást, innovációt és döntéshozási képességet ad a majom évének. A tűz-majom asztrológiai keverék arra hivatott, hogy új erőt adjon, hogy dinamizmust és változást hozzon az összes kapcsolat szintjén, úgy a személyes, mint az üzleti kapcsolatok területén. Mivel a tűz eleme irányítja a szívet, annak érdekében, hogy teljesüljenek ez évi kívánságaink, ajánlott, hogy kövessük a becsület útját, még akkor is, ha mások lelkiismeretessége teljesen hiányzik magatartásukból. A majom éve arra késztet, hogy cselekedjünk, hogy lépjünk ki a megszokott formánkból, akár vállaljunk kis kockázatokat, és öleljük magunkhoz a nonkonformizmust annak különböző alakjaival együtt.
Tökéletes időpont arra, hogy kezdeményezzünk és cselekedjünk. Legyen bátorságunk és hozzuk felszínre saját lázadó énünket annak érdekében, hogy megvalósítsuk legmerészebb álmainkat és ötleteinket. A 2016-os évben gyors, de nem elhamarkodott döntéseket kell hoznunk, legyen szó pénzről, karrierről, üzleti vagy személyes életről. Ugyanakkor a cselekvés, az újítás, a rejtett vágyak beteljesítésének éve is, tele optimizmussal, friss erőkkel, a családdal és a barátokkal való beteljesülés éve. A tűzmajom éve kedvez a cselekvésnek, a változásoknak, a szerelemnek, a lehetőségek éve. Ezért örvendjünk neki teljességgel. Cselekedjünk, szeressünk és kövessük az álmainkat. Bizonyára közülünk sokan kérdezik, hogy miért vonzunk bizonyos embereket és helyzeteket az életünkbe. A választ megkaphatjuk Greg Braden-től, attól a geológustól, aki nagyon sokat tanulmányozta a vallásokat és azok viszonyát, megpróbált kapcsolatot keresni ezek között, sőt ennél is tovább menve a vallások és a tudomány, pontosabban a kvantumfizika közötti kapcsolatot vizsgálta. Az eszénusok, egy Krisztus előtti nép, a kommunikációs partnerben lévő 7 tükrözés általi kapcsolati törvénnyel rendelkeztek. Kétségtelenül a tükrözés törvénye a legkellemetlenebb az univerzális törvények közül. Ha még van valaki, aki nem ismeri, a legrövidebb megfogalmazása az, hogy a külső a belsőt tükrözi, vagyis életünk minden pillanatában az emberek, akikkel találkozunk, és a tapasztalatok, amelyeket megélünk, pontosan azt tükrözik, amit belsőnkben hordozunk. Alapvetően megéljük, amik vagyunk, és azok vagyunk, amit megélünk. Vagyis anyagi univerzumunkban csak azokat a dolgokat és tapasztalatokat éljük meg, amelyekhez kötődünk. Ezért, amikor meg akarunk változni, belsőnkbe cselekszünk, immateriális univerzumokban arra a módra vonatkozóan, ahogyan gondolkodunk, hogy másképp gondolkodjunk, vagy másképp csináljunk valamit a materiális univerzumban, hogy megállapítsuk, és hagyjuk testünket, hogy megállapítsa, a dolgok másképpen is lehetnek. Az akció és reakció világában élünk. Tudatszintünknek megfelelően cselekszünk, vonzunk embereket és eseményeket az életünkbe. Az eszénusok perspektívájából, akik egy ókori héber szekta volt, a Földön minden ember a rejtélyek iskolájába kap beavatást, ami az élet. Akár tud erről, akár nem, mindegyik ember megtapasztalja a tükrök jelenlétét, amelyek körülötte jelennek meg. Ha elég bölcsek vagyunk ahhoz, hogy felismerjük ezeket a tükröket, gyorsíthatjuk az érzések fejlődését és megérthetjük azokat. Az eszénusok azt mondták, hogy képesek vagyunk látni a tükröt vagy a tükrök kombinációját, amelyek életünkben jelentkeznek. Embereket vonzunk az életünkbe, és olyanok, mint ez a 7 tükör. Amikor megtanuljuk a leckéket, ezek az emberek megszűnnek jelentkezni az életünkben. Az eszénus 7 tükör nagyon erős, de egyben finom eszközt is képvisel. Az első tükör például arra a módra vonatkozik, amilyenek vagyunk mindannyian, bármely pillanatban. Például, ha dühös és nem becsületes emberekkel vagyunk körülvéve, ők a bennünk lévő haragot és hamisságot mutatják. Az eszénusok nagyon mély módszerrel rendelkeztek arra, hogy megértsék az embereket és az emberek közötti kapcsolatokat, a nyugati pszichológia ágazata pedig egyéb módok által fedezi fel az ókori közösségek bölcsességeit. Az eszénusi 7 tükör segít megérteni azt a folyamatot, amely által az emberek és a tapasztalatok megjelennek életünkben, és arra biztat, hogy alakítsuk át a negatív tapasztalatokat a személyes fejlődés és haladás módozataira. Az első tükör reflektálja, mik vagyunk. Olyan részeket tükröz, amelyek régi, nem tudatosított sebektől szenvednek. A második tükör tükrözi, amit megítélünk. Azokat a dolgokat, amelyekkel szemben érzelmi terhelést érzünk, ami megbántott minket a múltba, és amit nem bocsájtottunk meg. Ami ítéletet kelt bennünk, ha továbbra is ítélkezünk és elítéljük ezeket, ugyanezeket a dolgokat fogjuk bevonzani életünkbe. A harmadik tükör reflektál arra, amit elveszítettünk, amit hagytunk elmenni, vagy amit elvettek tőlünk. Amikor látunk valamit egy másik személybe, ami tetszik nekünk, gyakran olyan dolog, amit elveszítettünk, vagy elvettek tőlünk. Mindegyik kapcsolat provokálja az ént, és mindegyikből megpróbáljuk visszanyerni azt, amit elvesztettünk, amikor gyermekek voltunk. Ez lehet a boldogság, az ártatlanság, a becsületesség, a teljesség, a bátorság, a szerelem, amelyet az én visszakíván. A negyedik tükör tükrözi a legmélyebb szeretetet. Lehet életstílus, egy elvesztett vagy be nem fejezett kapcsolat. Sok esetben van köze az előző élethez, amikor rossz következtetés vontunk le, és keserűség maradt utána a lélekben. Ezáltal olyan eseményeket teremtünk újra, amelyek a bölcsesség felé vezetnek. Az ötödik tükör tükrözi édesapánkat vagy édesanyánkat. Azt mondják, olyan emberekkel kötjük össze életünket, akik hasonlítanak az édesanyánkra, a fiúk esetében, illetve édesapánkra a lányok esetén. Gyakran jutunk oda, hogy megismételjük szüleink hibáit, amelyeket gyermekkorunkban tanultunk tőlük, amikor a szüleink szinte félisteneknek tűntek.
A 6. tükör reflektál legnagyobb kihívásainkra, legnagyobb félelmeinkre, és olyan eszközöket kínál, amelyek által képesek vagyunk megérteni az életet ezekkel összhangban. A 7. tükör érzékelésünket tükrözi. A többi ember úgy viselkedik velünk és úgy kezel bennünket, ahogyan mi érzékeljük önmagunkat és ahogy magunkkal viselkedünk. Ha alacsony önbecsüléssel rendelkezünk és nem tudatosítjuk az emberi szépséget és bölcsességet, a körülöttünk lévő emberek sem fogják tudatosítani azokat. Ha megváltoztatjuk érzékelési módunkat, megváltoztatjuk a világot. Az egyetlen oka annak, hogy valaki hatalommal bír feletted az, hogy akarsz valamit attól a személytől. Lehet az szeretet, elismerés és megbecsülés, boldogság, biztonság. Ha szeretetben akarunk élni, akkor kínáljunk szeretetet. Ha gazdagok szeretnénk lenni, segítsünk másoknak abban, hogy gazdagok legyenek. Ha szeretnénk valami újat kapni az életünkben, segítsünk abban, hogy mások kapjanak valami újat az életükben. Ahogyan Greg Braden mondja, először azzé kell válnod, amit választottál, így kaphatod meg a legtöbbet az életben. A folytatásban megemlítjük február 12-ét, amikor a világ több tucat országa Darwin napját ünnepli. És ez egyáltalán nem meglepő, hiszen Darwin az az angol természettudós, akitől az emberiség először szerzett tudomást az evolúció és a természetes kiválasztódás elméletéről, vagy éppen a genetikai felfedezésekről és ezek tudományos fontosságáról. Az ő elméletei vitathatlanul megváltoztatták szemléletünket a földi életről. Darwin korához képest forradalmi elméletet dolgozott ki, ám még messze volt attól, hogy mindent tudjon az evolúcióról. Ma a tudósok az utóbbi 150 év tudományos felfedezéseire alapozva megmagyarázzák és frissítik Darwin elméleteit. Charles Robert Darwin 1809. február 12-én született Nagy-Britanniában, Shropshire megyében Shrewsbury településen. Charlesnak, mint a híres Robert Darwin és Susan Darwin fiaként minden lehetősége megvolt, hogy gyümölcsöző karriert járjon be a tudományos világban, főleg, hogy nagyapja, az orvos, költő, felfedező és filozófus Erasmus Darwin az egyik leginkább megbecsült tudós volt saját korában. Charles Darwin a leghíresebb brit természettudós, geológus, könyvek szerzője, a fajok evolúciójára vonatkozó evolucionista elmélet megalapozója. Észrevette, hogy az összes életformájú faj közös ősökből fejlődött ki az idő folyamán, amely a természetes kiválasztódásként megnevezett folyamat következményeként történt, mindezeket a leghíresebb a Fajok eredete című írásában közölte 1859-ben, pontosabban 1250 példányban. Csupán ennyi volt a Fajok eredetének első kiadásának példányszáma, amely 1859. november 22-én került félénk kiadásra. Ez az 1250 példány azonban gyökeresen megváltoztatta a földi életről és annak eredetéről alkotott elképzelést. A fajok eredetének nagyszámú ellenző feleinek és végtelenül kis példányszámának ellenére a brit természettudós munkája nagy sikernek örvendett. A tudományos világ csupán 2 évtized alatt átvette a darwini természetes kiválasztódás elméletet, az evolúció tanát pedig oktatni kezdték az első európai akadémiákon. Darwin volt az a tudós, aki bebizonyította, hogy az összes faj egyetlen közös elődből fejlődött ki az idők során, egy általa természetes szelekciónak elnevezett folyamat révén, ezáltal azonban tudományosan ellentmond annak, hogy Isten teremtette a világot. Tudatosítva azt, hogy milyen vitákat fog eredményezni, Darwin sokáig nem akarta publikálni következtetéseit, mert rájött, hogy ezeknek az elméleteknek milyen hatása lehet. Az evolúció aláássa a bibliai teremtéskönyvét, ami kételkedést válthat ki Isten létezését illetően. Emiatt a nagy természettudósnak sok kritikusa volt és hitetlenséggel vádolták. Mégis számos tudós ember támogatta a fajok evolúciójáról és a természetes szelekcióról szóló elméleteit. Viszont ha Charles Darwinnak csak a Fajok eredete című forradalmi munkájával foglalkozunk, könnyen abba a hibába eshetünk, mint sokan mások, hogy a brit természettudós kizárólag ezzel a művével kapcsoljuk össze. Valójában, ha Darwin sosem közli a földön élő állatok fejlődésének tudományos elemzését, akkor is biztosan helyet kapott volna minden idők tudósainak az élvonalában. A leghíresebb munkáján kívül nem kevesebb, mint 26 tanulmánya ismert, amelyek annak a lenyűgöző repertóriumát alkotják, aki, vajon hányan tudják ezt, megfejtette a korallzátonyok formálódásának titkát, bebizonyította a fototropizmust, azaz annak módját, ahogyan a fény befolyásolja a növények növekedését, kidolgozza az első elméleteket a megafauna extinkciójáról, illetve a kontinensek mozgásáról, és akkor még nem is tettünk említést a déli félgömb növény és állatvilágának elemzéséhez és leírásához való hatalmas hozzájárulásáról.
A tudományos közösség és a nagy közönség már életében elismerte evolucionista elméletét, a természetes kiválasztódásról szóló tana ellenben csak az 1930-as években vált az evolúció folyamatának első argumentumává, jelenleg pedig az összefoglaló evolucionizmus alapját képviseli. Az Ember származása című művében az emberi fejlődést és a szexuális szelekciót fejtegeti, ezt követi az ember és az állatérzelem kifejezése. A növényekkel kapcsolatos észrevételei sorozatnyi könyvben kerültek közlésre, utolsó munkájában pedig a földi gilisztákkal és azoknak a talajra gyakorolt pozitív hatásait tárgyalja. Darwinnak a természettudományok iránti érdeklődése az Edinburghi Egyetemen folytatott orvosi, befejezetlen tanulmányai során fejlődött ki, illetve a Cambridge-i Egyetemen, ahol teológiát tanult. Észrevételeinek és hipotéziseinek alapját képező adatainak nagy része tengeri utazásaiból származik, amelyet a Beagle hajón tett meg, ennek következtében a geológiának szentelte magát, és Charles Lyell uniformitás elvéhez hasonló érveket hozott. A Beagle útja című munkájának közlése által Darwin nagyon híres szerzővé válik. A vadon élő létformák földrajzi elosztásának aprólékos észrevételezése, illetve a nagyszámú kövület összegyűjtése nyomán 1838-ban kidolgozza a híres természetes kiválasztódás elméletét. Bár több természettudóssal is konzultált, Darwinnak hosszú időbe telt folytatni az észrevételeit, amelyek keretében a földrajztudomány területe fontos helyet foglal el. Evolucionista koncepciója a darwinizmus, amely a fixista, a kreacionista elmélettel szemben helyezkedik el, nagy hatással volt a megismerés filozófiájára. Darwin elméletei a biodiverzitás magyarázataként a modern biológia alapját képezik. 1858-ban Alfred Russel Wallace természettudóstól kap levelet. Azok az észrevételek, amelyeket az észak-amerikai utazása kapcsán a fajok közötti öröklött és átalakult sajátosságot tekintetében megfogalmaz, arra készteti Darwint, hogy igyekezzen az evolúció elméletének kidolgozásával. Néhány hónappal később úgy Alfred Russel Wallace, mint Darwin is megjelenik a Linnean Society előtt, hogy az evolúció elméletét igazolja. Ez a tanács dönt az elmélet megfogalmazásának elsőbbségéről, és így lesz Charles Darwin az evolúció atya. Charles Darwin gyakorlatilag nem az evolúció fogalmát fedezte fel, ahogyan Abraham Lincoln, aki véletlenül ugyanúgy február 12-én született, sem fedezte fel a szabadság fogalmát. Amit Darwin a fajok eredete által kínált, az a félelmetes elmélet volt, amely arról szólt, hogyan képes az evolúció teljesen természetes erők által közbelépni, lehetővé téve az ember számára, hogy győzedelmesen felkutassa az élet komplexitását, ahelyett, hogy egész egyszerűen megfejtetlen rejtélyként fogadják el azt. 1992-ben Darwint a történelem 11 legbefolyásosabb személyiségévé választották, a listát Michael Hart asztrofizikus állította össze. Darwin hasonlóképpen a 100 legnagyobb brit listájának az élén jár, a nagy természettudós látható a 2000-ben Nagy-Britanniában kibocsátott 10 lirás papírpénzen is. A leghíresebb életrajzok között sorolható az Irving Stone által írt The Origin. Ez 22 év után ad újból életet a tudósnak. Már életében számos állatfaj és földrajzi hely kapja a nevét. Az Anglikán Egyház 2008-ban közölt egy cikket, amelyben kimutatja, hogy a nagy tudós születésének 200. évfordulója kiváló alkalom arra, hogy nyilvános módon kérjenek bocsánatot az elméletével szemben tanúsított ellenséges magatartásért. Charles Darwin 1882. április 19-én hunyt el. Tudományos munkáinak elismerésének bizonyítéka gyanánt a Westminster Abbey temetőben hantolták el Isaac Newton mellett. Értékének elismerése jeléül Darwin egyike volt annak az 5 személynek, akikre a 19. században haláluk után nemzeti gyászsal emlékeztek meg. Ma őszintén kérdezhetjük, vajon Darwin evolucionista elmélete ugyanúgy néz neki, ha a 20. században születik? Most befejezésül rátérünk életünk legfontosabb részére, amelyre állandó jelleggel figyelnünk kell, a spirituális életre. Szerdától, azaz február 10-től a római katolikus keresztények számára kezdetét veszi a húsvéti böjt, az év legjelentősebb böjtje, amely a nagyhetet megelőző 40 napban kap helyet. Ez a 40 napos időszak, amelyben felkészülünk a húsvét ünnepére, gazdag történelemmel rendelkezik a keresztény liturgiában, kezdetekben a megtérés idejének tekintették, később hozzárendelték a böjtöt, végül pedig a bemutatott áldozat emlékével és imádsággal egészült ki. A római katolikus keresztények esetében ez az időszak fontos jelleggel bír, mivel a hamvazó szerdával veszi kezdetét, ennek szertartását pedig évszázadok óta végzik. Ezen a napon az emberi test halandóságára emlékezünk, a túlvilággal való szimbolikus szembenézés valósul meg annak érdekében, hogy megmutatkozást nyerjen a tény, miszerint az életben minden múlandó,
Ennek értelmében az ember arra hivatott, hogy eltávolodjon a hanyagságtól, a felejtéstől és a bűntől. Az ünnep eredete az első és második ezredforduló idejére nyúlik vissza, kezdetekben a Krisztus irányában tanúsított keresztelés általi megszentelés megújulásából eredeztették. A hamvazószerda teljes böjti nap és az erényes magatartás melletti egyféle elkötelezettség. A római katolikus naptár szerint a hamvazószerda hálaadási ceremóniával indítja az Úr feltámadásának ünnepével végződő 40 nap sorát. A papok minden keresztény homlokát hamuval kenik meg ezen a napon. Hamunak az előző év virágvasárnapján megszentelt barka elégetéséből keletkezett hamut használják, ezzel rajzolják a hívők homlokára a keresztet, miközben a következő szöveget mondják. Emlékezzél meg, ember, hogy porból lettél és porrá leszel. Ez arra figyelmeztet, hogy a lélek sokkal fontosabb a testnél. Ezen a napon a katolikusok nem csak önmagukba tekintenek, de párbeszédet folytatnak Istennel, akár csak Jobb, aki hamut szórt saját fejére, a bűnbánat cselekedetét és az Istennek tett esküt ismétlik meg. Miercurea Cenușii este pentru credincioșii romani catolici. Hamvazószerda a hívő emberek számára a nagyböjt első napja. Az ünnepet még első Nagygyörgy idején intézményesítették. A hamvazószerdát megelőző 2 nap a katolikus világban a karnevál csúcspontja. A hamvazószerda elnevezés onnan ered, hogy a hagyományoknak megfelelően az előző évi virágvasárnapon megszentelt fűzfágakat elvitték a templomba, hogy elégessék azokat. A belőlük származó hamut a mise végén a kijáratnál a hívek homlokára szórták. Vallástól függetlenül az összes keresztény megünnepli a húsvétot és előtte böjtöl. De miből született ez a gondolat? A választ a Szentírásba találjuk, Jézust egy napon megkérdezték. Miért böjtölünk mi és a farizeusok tanítványai, a te tanítványait pedig miért nem böjtölnek? Ekkor Jézus azt válaszolta, rávehetnétek-e a násznépet, hogy böjtöljön, amíg velük van a vőlegény? De jönnek majd napok, amikor elvétetik tőlük a vőlegény, akkor azokban a napokban böjtölni fognak. Az első keresztények emlékezetükbe vésték és felidézték Jézus szavait, kezdetben a feltámadást megelőző napokban böjtöltek nagy csütörtöktől egészen húsvét reggeléig. Az Úr pászkájának ünnepe a 4. században terjedt ki a húsvétot megelőző 40 napos böjtre, olykor igen szigorú formát öltve. Önök közül valószínűleg sokan emlékeznek, hogy nagyszüleik vagy szüleik húshagyóked estén sok edényt hamuval mostak ki, és azokban nem tettek zsíros ételeket, sok esetben pedig tejterméket sem húsvét időpontjáig. A modernizmus megjelenésével egy időben a római katolikusok részéről megszűnt az erre irányuló igény, és kizárólag a hamvazó szerdai és nagypénteki böjt és önmegtartóztatás maradt fent, vagyis a hústól való tartózkodás. Az ortodox keresztények viszont csak zsír nélkül készült ételeket esznek, zöldségeket és gyümölcsöket, a húst, tojást és túrót teljes mértékben kizárják. Ugyanígy nem esznek halat, nem isznak bort és faolajat sem. Ezáltal a nagyböjt első hetének kezdetén, hétfőn és kedden csak naponta egyszer esznek, este kenyeret és vizet. Nagy héten a nagy csütörtök kivételével, amikor 2-szer esznek egy nap, minden nap ugyanúgy egyszer esznek, pénteken és szombaton pedig teljes böjti napot tartanak. De miért pont 40 nap? Kérdezhetik egyesek. Bizonyos bibliai számoknak sajátos jelentés tulajdonítható, ezáltal ezek jelekké és a maguk rendjén bizonyos üzenetek hordozóivá váltak. Ezen számok egyike a 40-es. A Teremtés könyvében az özönvíz leírásában említést kap az a tény, miszerint az eső 40 napon és 40 éjszakán át hullott a földre. Mózes második könyvében, amikor Mózes megkapja a 10 parancsolat tábláit, az erdőbe marad, az Úr közelében 40 napon és 40 éjszakán keresztül. Mózes 4. könyvében említést kap a zsidó nép nomád időszaka, amikor 40 évet bolyongott a pusztában. Sámuel első könyvében a filiszteus Góliát 40 napon keresztül gyalázta és sértegette a zsidókat, amíg megérkezett a seregbe a fiatal Dávid. A Királyok első könyvében Illés kivonul a sivatagban 40 napra és 40 éjszakára, miután az Úrtól kapott kenyérrel és vízzel táplálta magát. Máté evangéliumában az szerepel, hogy mielőtt Jézus nyilvánosan megmutatkozott, 40 napot és 40 éjszakát töltött a pusztában böjtölve, imádkozva és ellenállva a kísértéseknek. A 40-es szám tehát mindenekelőtt olyan időintervallumot fejez ki, amelyben a zsidó nép vagy annak egyik képviselője próbára lett téve. Ez a próbatétel egyrészt megerősít a hitben, másrészt megmutatja, hogy egyedül Isten a mi megmentőnk.
Az egyház a böjt kinevezésével átvette ezt a jelképet, és a húsvétot megelőző 40 napot a megtérés, a hitben való megerősödés, keresztelésünkről való megemlékezés időszakának jelölte ki. Ebben az időszakban Jézus nyilvános megmutatkozása előtti 40 pusztába töltött napjáról való megemlékezés kap helyet, amikor bár a gonosz megkísértette, mégis legyőzte a kísértést. A templomban a katolikus pap lila ruhája fejezi ki a bűnbánatot, amelyre mindannyian meghívást kapunk. Ugyanezt a hívást fejezi ki a virágdíszítések hiánya, a dicsőítést és a halleluját zengő énekek hiánya. Böjt idején talán sokszor hallgatunk prédikációt vagy olvasunk passzusokat az evangéliumból, és könnyen át tudjuk adni az üzenetet másoknak is. Sok olyan ember jut eszünkbe, aki bűnbánatot tarthatna. Mégis a bűnbánatra való meghívás mindenek előtt nekünk szól. Ennek a böjtnek a végét nem a halál kíméletlen fájdalma, hanem az új élet, a halál felett győzedelmeskedett, megváltott emberek öröme lengi körül. Végtelen boldogság vár minket, olyan örömújongás, amelyet Jézus feltámadásának éjszakáján fogunk hallani. Ezekkel mai adásunk végére értünk, köszönjük figyelmüket, további szép estét és egy csodálatos hetet a jövő heti viszontlátásra.